Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel. Mit lehet róla tudni, hogy van ő, vonal-e még rátok, akar-e tőletek bármit még, úgyhogy ezzel folytatjuk ma. Lássuk akkor, mi újság ezzel az Excel. Mit tudhatunk meg erről az X-nek a jelenlegi helyzetéről? Mi az, amit erről tudhatunk? Mit tudhatunk meg az X-nek a mai, vagy a mostani helyzetéről, állapotáról? Hova? Úgy tűnik, hogy ahol ő van, vagy a családjában, inkább így fogalmazok, nincs túl nagy a békesség, és ezt kifejezetten szolidan fejeztem ki, mert hogy eléggé össze vannak ott dőlve az állapotok. Ahol ő lakik, most azt hiszem, hogy így semmi nem megy simán. A lapok tanúsága szerint még akár szóba jöhet az is, hogy éppen valaminek a lezárásával van elfoglalva. Ez lehet akár a ti kapcsolatotok is, hogyha nem túl régen szakítottatok, vagy nem túl régi az ex-sége. De akár az is lehet, hogy ő ahol van, ott gondolkodik egy befejezésen, de azért azt arra felhívnám a figyelmeteket, hogyha ilyenben reménykedtek, hogy majd ott a másikban, akkor ott ő lezárja. Ez nem egy ilyen tuti, végleges lezárás jelent. Egyelőre csak gondolati szinten van, és egyelőre még benne van a pakliban az is, meg a tarsolyban, hogy lesz folytatása. Tehát így értelmezzétek ezt, hogy ő most éppen valaminek a befejezésén gondolkodik. Ez, ha kapcsolat, akkor lehet így értelmezni, hogy lesz folytatása. Ha viszont például ő egy érzelmi helyzetet akar lezárni, vagy egy érzelmi ciklust az életében, vagy egy hozzáállást mondjuk a kapcsolathoz, mert ugye arról is szó lehet, abban az esetben viszont úgy lesz folytatása, hogy egy másik szinten lesz folytatása. Tehát ő most valamiféle lezárásban van, talán pont azért, mert ilyen nagy viták vannak ott az ő tehát az ő körülményeinél, vagy pont azért vannak viták, mert ő már nem simul bele úgy a környezetébe, mint ahogy azt korábban tette. Megnézzük akkor, hogy mit jelent itt ez a bosszúság, miért vannak ezek a viták. Van a szívében valaki, olyan valaki, akit neki most nélkülöznie kell, és mert hogy valamilyen módon akadályoztatva van a találkozásuk. Talán pontosan ez az érzelmi lezárás az, ami akadályozza, de a lényeg az, hogy a viták sokszor abból is eredhetnek, hogy ő maga föl van spanolva, tehát ő maga az, aki hamarabb robban, hamarabb ugrik minden szóra, pont emiatt, mert hogy nem találkozhat azzal, aki neki fontos lenne, valamilyen akadály van az életében. Megnézzük még akkor itt a szerencsétlenséget, hát ha itt is tudunk valamit. Ez arról beszél, hogy esetleg a munkájával vannak neki nehézségei. A munkája az, ami miatt akadályoztatva van ez a szeretett személlyel a találkozás. És talán így függ össze ez a két dolog, hogy ő azért
veszíti el hamarabb a türelmét, mert itt a munka területén nagyon nem jól mennek a dolgok, ő belül úgy éli meg. No most, amikor belül azt éljük meg, hogy a munkahelyünk már az agyunkra megy, a kolléganőnk, a főnök, vagy csak úgy általában bemenni, akkor azon nagyon érdemes elgondolkodni, mert ha mi nem változtatunk rajta, akkor előbb-utóbb az élet változtat, de sokkal radikálisabb, sokkal drasztikusabb, és sokkal fájdalmasabb lesz az átmenet, ameddig egy következőt találunk. Tehát, hogyha már így ez megfogalmazódott bennünk egyszer is, hogy jó lenne váltani, akkor keressünk másikat, így legalábbis javasolt. Nála azt látom, hogy ő nem biztos, hogy ezt megteszi, talán másokra van rá, de mint ahogy mondtam, igencsak idegesíti, és ezért hamarabb robbanékonyabb, hamarabb elveszti a türelmét, hamarabb reagál, és nem is olyan finoman, mint régen, vagy máskor egyébként, mint most ebben a kiélezett helyzetben. Még itt a házasságra kérnék szépen, hogy mi ez a házasság itt. Nem igazán az a kapcsolatom, vagy hát ha itt a kapcsolatról van szó, vagy valamilyen kapcsolatról, amilyenről neki hát a megszüntetésével, vagy a felülbírálatával el van foglalva. Szóval abban a kapcsolatban nem igazán tetszik, ahogyan a dolgok mennek. Ő egészen másképp szeretné élni azt a kapcsolatot, mint amit ott tapasztal. Hát lehet az is, hogy közrejátszik, hogy a munkát is azért kényszerűségből csinálja tovább, mert hogy itt ez a kapcsolatban ezek a szokások, ezek megkívánják tőle, hogy úgy csinálja, tehát olyan időbeosztásban legyen, annyi pénzt keressen, vagy szóval, hogy valamilyen módon azt kívánják tőle, de ezt ő nem igazán örül neki, valami más szeretne. Megnézzük, hogy akkor te vagy-e esetleg ez a szívének kedves személy, vagy egyáltalán hogyan gondol rád ez az ex? Gondol-e még rád? Szóval a kérdés az, hogy hogyan gondol az ex a nézőre? Milyen gondolata van ennek az exnek a nézővel kapcsolatosan? Milyen gondolata van az exnek a nézővel kapcsolatban? Fél azoktól a körülményektől, amelyek eddig is akadályozták a kettőtök életét, vagy a közös életeteket. Ugyanakkor reménykedik, hogy valahogyan a szerencse, a sors, szóval, hogy azok valahogy közbeavatkoznak, és hoznak egy olyan fajta változást, amikor már ezt a félelmeket, ezeket a külső behatásokat, ezt már nem kell figyelembe vennetek. Megnézzük még itt ezt a féltékenységet, hogy mi az a félelem itt. Lehetséges, hogy az életében olyan elköteleződés van, olyan kifejezetten ígéretjellegű kötelezettségvállalás, amit ő pillanatnyilag nehézkesen él meg, ilyen akadályoztató körülményként él meg az életében. A veled kapcsolatos gondolataiban is ez jelenik meg. Tehát az, hogy most rád gondoljon, az is nehezére eshet, mert ez, amit itt látunk, az őt jobban lefoglalja,
az jobban kívánja az ő figyelmét, mint amit most rá tud áldozni, és nem biztos, hogy azért, mert te kevésbé fontos vagy neki, hanem azért, mert az tehát nagyobb erővel rendelkezik, nagyobb energiával. Még itt az ellenséget megkérdezzük, hogy mi ez. Hát az akadályozó körülmény az az, hogy távol kell tőled lennie, és ezt ő nagyon nehezményezi, de mint mondtam, nem azért, mert nem akar esetleg veled lenni, vagy nem jó szívvel gondol rád, hanem azért, mert hol máshol neki egy fajsúlyosabb kötelezettsége van. Még az utazásra rákérdezek, mert az mindig valami konkrétat jelent nálam itt ebben, konkrét cselekvést. Nem zárom ki annak a lehetőségét, hogy itt valamiféle kommunikációra fog sor kerülni, ugyanis úgy látom, hogy ő azon túl, hogy reménykedik, hogy köztetek valahogy változnak a dolgok, mint ahogy mondtam, itt az utazás lapjával én valami konkrétat is szoktam benne értelmezni, tehát nem zárom ki a lehetőségét, hogy ő akár felhív, vagy valahogy rád ér, és az ő kívánságát megosztja veled. Tehát elmondja azt, hogy mi az, amire ő igazán vágyna. Feltéve, hogyha ti voltatok, vagy úgy váltatok el egymástól, hogy nem haraggal, meg nem letiltottuk egymást, meg szóval nem ez a fajtára gondolok. Itt ez most nem egy ilyen exről beszél, akivel nagyon haraggal ment szét a kapcsolat, hanem egy olyan normális kapcsolat megszűnésre gondolok. Megnézzük akkor, hogy milyen érzésekkel van irántad még ez az ex, mit érez ez az ex a néző iránt, milyen érzései vannak, mit érez irántad. Abban az esetben, hogyha te mondjuk idősebb vagy, mint ő, akkor ez őt nagyon-nagyon elbizonytalanítja. Lehet, hogy nagyon vonzó vagy a számára, lehet, hogy nagyon jól kijöttök egymással, jól tudtatok együtt kommunikálni, lelkileg kapcsolódni, ugyanakkor mégis az eszével megpróbálta magával elhitetni azt, hogy nem számít akkor, de mégis valahol ott mélyen belül az érzéseiben mégis ott van ez a bizonytalanság, és tulajdonképpen ez a bizonytalanság abból szokott eredni, főleg ha férfi az illető, és te meg nő vagy, hogy ezt hogyan mondja el a barátainak, hogyan mondja el az ő ismerőseinek, rokonainak, a környezetének, mit fognak hozzá szólni. Tehát ez a fajta megfelelési kényszer, ami ilyen szinten benne van, illetve a büszkeség, amit melletted nem érez úgy, hogy ez sérteni az ő büszkeségét, de amikor nem vagy vele, akkor bizony belegondol, hogy ha engem látnak, akkor mit szólnak majd. Meg fogják látni, és lehet, hogy most még nem látszik vagy rajtatok a korkülönbség, de ő már látja maga előtt azt az időt, amikor viszont nagyon is fog látszani. És ez az érzés az, ami őt nagyon elbizonytalanítja, akár lehetett ez is a szétválásnak az oka. De minden esetre akárhogy is van, ez őt nagyon rosszul érinti, nagyon nem szereti ezt az érzést, nagyon rosszul érzi magát tőle, viszont határozottan az látszik, hogy ez őt nagyon zavarja.
Ha nem erről van szó, hanem arról, hogy itt egy másik személynek van hatása az ő érzéseire, akkor annak a személynek a hatása az, ami őt a veled kapcsolatos érzéseiben elbizonytalanítja, és lehet, hogy annak volt hatása a kettőtök kapcsolatára, azra, hogy megszakadt a kapcsolat, és arra is, hogy nem nagyon folytatódik. Tehát itt most szétszettem ezt a két változatot, hogy egyik esetben ez van, minden esetre ő bizonytalan és annak ellenére, hogy ő rosszul érzi magát, rosszul éli meg a hiányodat, vagy azért, de ő még egyelőre nem tudja eldönteni, hogy merre tovább. Megnézzük itt a bírót, hogy mit tudhatunk meg erről a bizonytalanságról. Tulajdonképpen azt mondja, hogy ez őt magát is elszomorítja, az, hogy ő ennyire bizonytalan. Őt magát is olyan lépésekre készteti, ami nem szívesen csinál, ezért aztán időnként jól ki is osztja saját magát, tehát jó helyre teszi, de ettől függetlenül egyelőre ő nem tudott ebben előbbre lépni. Na nézzük még a veszteséget. Ami veszteséget veled kapcsolatosan érzésileg megél, hát az mindenképpen a testi örömökhöz kapcsolódik. Az, hogy nem találkoztok, azt ő nagyon is testi szinten éli meg a legnehezebben. Próbálja ő magát erről ledumálni, lebeszélni arról, hogy nincsenek akkora jelentősége, majd elintézem másképp, de valójában igenis, hogy van. Úgyhogy, de ettől függetlenül továbbra is azt mondom, hogy az érzéseiben uralja az a fajta büszkeség, amiről az előbb beszéltem, hogy mit szólnak mások. Így vagy úgy, tehát vagy azért, mert idősebb vagy azért, mert van egy befolyásoló, és annak a mit szól ő, az egy nagyon-nagyon erős hatással van itt. Megnézzük akkor, hogy hogyan alakul a kettőtök kapcsolata a következő 1-2 hétben. Tehát a kérdés az, hogy mit tudhatunk meg az ex és a néző kapcsolatáról a következő 1-2 hétben. Hogyan alakul az ő kapcsolatuk? Hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben? No, hát azért én reménykednék néhányatok helyében abban, hogy itt a megújulásra lehet számítani, újult találkozásra, ami, mint ahogy mondtam az előbb is, hogy ő neki a testi örömök nagyon hiányoznak, és abban az esetben, ahol te tudod, hogy ez tényleg jellemző rá, akkor ott nagy esélye van, hogy ő felbukkan. Vannak ilyen dolgok, így vagy Merkur retrográd idején, ami még itt július 23-áig eltart, de azért azt hozzá kell tennem, hogy amikor így valaki visszajön ilyenkor a múltból, az nem biztos, hogy azért jön, hogy végleg itt is maradjon, hanem csak azért jön, amit mondtam, hogy a testi örömök nagyon hiányoznak neki, és azt szeretné megélni, és akkor így finoman mondtam. Tehát ennek tudatában tudsz most majd reagálni az ő jelentkezésére, ha fog jelentkezni, hogyha úgy gondolod, akkor óvatosan, ha úgy gondolod, akkor meg bátran. Ez rajtad múl, a te döntéseden. Megnézzük még ezt a találkozást.
itt is megjelenik az, hogy a vágyak hajtják őt, amelyek túlságosan is erősen uralják az életét, és mondjuk így, hogy az ígéek sem tiltakoznak ellene, de ez, hogy te hogyan éled meg, továbbra is rajtad múlik, és hogy bírod-e a fájdalmat, ha utána mégsem jelentkezik többet, ezt kell előtte mérlegelni, mert ez nagyon fontos, mert hogy megéri-e az a rövid idő, vagy pedig inkább ne. No, megnézzük akkor a szerencsétlenséget még. Hát ez arról beszél, amit mondtam az előbb, hogy nagyon hiányol téged, nagyon vágyik az ölelésedre, és hát ezt szeretné pótolni, ezt a vágyát szeretné megtapasztalni, úgyhogy itt erre lehet számítani, tehát nagyon erősen ezt mutatják a lapok, de mondom, ezt rajtatok múlik ez a döntés, hogyha jön meg megy, akkor is el tudjátok elviselni, vagy esetleg úgy, mert hogy már feldolgoztátok valamennyire az ő távozását, vagy ez még belefér nektek, de ez mindenképpen itt is csak az mutatkozik meg, hogy ez lesz nagyon erős az ő okai között. Köszönöm, hogy itt vagytok, és szeretném emlékeztetni benneteket, hogy szombaton lesz a személyes, tehát 11-én, júli 11-én 10 órától szombaton lesz a személyes találkozó azoknak a csatorna nézőinek, női nézőinek, kifejezetten női nézőinek, akik szeretnének velük hasonló helyzetben lévő emberekkel találkozni, beszélgetni. Én is készülök mindig egy-egy témával, most például az, hogy hogyan tévesztjük meg saját magunkat, hogyan ámítjuk időnként saját magunkat, és akkor erről lesz egy kisebb, rövidebb beszélgetés, aztán mindenféléről és mindenféle kérdéseket lehet feltenni. Hát általában reggeltől estig, késő estig szokott tartani, nem kifejezetten a 10-től 4-ig időpontban, hanem általában a 6-ig is el szokott tartani, úgyhogy addig, ameddig van kérdés, és ameddig úgy bírja mindenki szusszal. Úgyhogy szívesen és örömmel várok mindenkit. A leírásban és a kommentben megtaláljátok a regisztrációs linket, ott bővebben kaptok erről a témáról is, az időrendről is tájékoztatást, illetve az, hogy hogyan kell intézni mindent. Ez fontosan azért szükséges, hogy legyen idő meggondolni, hogy tényleg jöttök-e, és ne csak úgy lefoglaljátok, és nem jöttök el, hanem úgy komolyan vegyék mindenki ezt a dolgot, úgyhogy még egyszer örömmel és szeretettel várlak benneteket, köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm, ha megírjátok a kommentben azt, hogy mit és hogyan gondoltok a kirakással, a másikkal összefüggésben, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!